Itt a Trendmániában nem először fordul elő, hogy apró trükkökkel szolgálunk számotokra, hogy miként dobhatjátok fel otthonotokat. Ma azonban azt mutatjuk meg, miként lehet teljesen egyedivé varázsolni azt a helyet, ahol élünk. Ági, melyek az idei trendek? Nagyon-nagyon divatos lett az eklektika. Mit értünk ez alatt? Lehet a lakásunk akár kolóniabútorral berendezve, de hogyha találunk egy olyan megfelelő lámpát vagy tükröt, ami teljesen más stílus képvisel, teljesen meg tudjuk változtatni az otthonunk stílusát, és szinte csodátokat tudunk varázsolni belőle. Melyek a legkülönlegesebb enteriőrök? Az eklektika az mindenhol érvényesül, de tarthatjuk meg a hagyományos bútorokat, berendezhetjük fabútorokkal a lakásunkat, irodánkat, de modern, fehér bútorokat is használtunk fémmel, krommal variálva, akár a kábánás stílussal, ami egy sötét fa, sötétebb bőrrel kombinálva egy ilyen hagyományosabb, szokványosabb stílusjegyet képvisel. Érezhető a különbség a nők és a férfiak ízlése között? Hogyne, mindenféleképpen. A vájdiva stílus, amit a nők nagyon kedvelnek. Az milyen is? Hát ahogy a nevében is benne van, ez benne? egy fehér, fényes, nagyon magas fényű lakfelület, és pici strasszokkal díszítve, ami hát borzasztó nőcis és szexi. A férfiak pedig inkább a letisztultabb, kicsit egyszerűbb stílus hívják? Nem mondanám ezt egyértelműen, egy kicsi glamúros beütés van benne, azért sokan azt is kedvelik. Markáns különbség érezhető például életkor szempontjából is, vagy egzisztenciálisan? A stílus az nem pénzkérdése, hanem inkább az ötleteké, amiben például a lakberendezők is nagyon segíteni tudnak. A legapróbb részletekig meg át lehet variálni dolgokat, és nem szükséges feltétlenül egy teljes lakásbútorzatát lecserélni. Az idei év divatja, ezek szerint az eklektika, mi a jövő lakberendezés terén? Ami már idén is felfedezhető volt, de jövőre szerintem még nagyobb térhódítást nyer, az újrahasznosított bútorok. Ugyanazt a funkciót látja el egy darab, csak újra lett gondolva, úgymond. Nem, funkciójában más volt előtte. Más. Igen, csak maga az anyag használat az maradt meg, és azt építették be, és tervezték újra design bútorrá. A legjellemzőbb színek melyek idén? Lila, kék, ezüst, de ugyanúgy az arany is. Tehát vannak olyan színek, amik nem vesznek ki a divatból, akár a lakberendezésről, akár a divatról beszélünk. Ezek szerint botorság, azt gondolom, az aranyszínről, vagy az ezüstről, hogy szezonális, hogy az ünnepekre korlátozódik. Ünnepeken azért aranyat azt többet használunk, főleg, hogyha mondjuk egy sima asztaldíszítésről, vagy egy lakás karácsonyi díszítéséről beszélünk, de szerintem lehet egész évben dísze a lakásnak egy aranylámpa, egy aranytükör, amik feldobják nagyon az enteriőröket.